Sziasztok srácok, ebben a mai videóban szívjuk Railroad kamuba. Ugye most a kamuba volt belépni hozzám kedvem. Hát szóval, ja, mindjárt betölt a Szív Railroad. Én egy picit akadozok, de nem baj. Ezt a csávot leütöm. Mindjárt mutatom nekem mi a cuccai vannak, ha betölt, nem is töltött. A betölt, srácok. És amúgy... Ja, hogy bezárult a bézomat. Hát nézzétek, csak ez a... kicsit kamu. Itt a Cocofanta Elefanto, Trigrivator, Matteo, X Matteo, sokat ér, Lucky Block, Spaghetti, ami nagyon sokat ér amúgy. Nekem ezek a cuccok vannak. Lucky Block. Laci! Cserélek veled Lost kombináción Rainbow-ba, cserélek veled egy hotpot-szítóst, és cserélek veled ezt, ha betölt a képbe, ugye megy még csak sötétségben és eventben. Cserélek veled egy sárkányt, ezt a Lost Tipitrája, Lost Csiklétére, biciklétére, de szóval azt eladom, az nem kell nekem. Hát ez szemétbe való. Ezek kellenek. Itt még bementem. Ezek szákolál meg volt Rainbow-ban, csak kudattam egy korviccal ezért izének. Hát Six-7, mert nem kellett nekem. Hát nem tetszett. Erre menjél rá a mutáció. Körülbelül ennyi pénzem van, hogy állt az ételem. Ugye a kamuba itt azt csinálva. Aztán ja, itt táncolgatunk. Hey! Hey! Extinct La Grande. Hey! Hagyd meg! Azért nem fogom lőni. Na végre! Olyan srácok, ezért azt megy ma innen, mert kiabáltam, azért ezt számítsátok ki. Ahogy elkapott az ideget, most tudjátok milyen nehéz volt megszerezni az egyetlen egy kombinációt amúgy Rainbow-ba. Ezeket nagyon utálom, ezeket a játszik, ezeket az... azt persze nem szégyelem. Ezeket Laci adok neked egy Lost kombinációt, adok egy lómász hotpot-szítót, oda a messimába is ezt, és a mutációs csikletére, a biciklitére, ami úgy szerettem, trédítem egy csávóval. Ha megegyezik, akkor cserélünk egyet. Ja. Amúgy most már ilyen van, most már könnyebb ellopni mások a cuccai, a Lost kombináción adok neked egy... attól függ, hogy te mit adsz kamuba, vedd fel. Ha kamuba adsz valami jó, betrendellek, vagy ha adsz kamuba egy csiklettére, vagy akármi. Srácok. Ha Laci, tényleg ha tudsz, akkor odaadom ezt a Lost kombinációt, ha meg már egy hotpot-szítót, ha kell. Ha bejössz, na. Ez kell nekem. Hey! Bocsánat az akadozásért, csak annyi szerveren vannak fenn,
látok, vagy ne látom, ez kamuban. Vagy nem is a kamu, de ez kamu, amúgy csak vicceltem. Ez a kamu, szóval, ja. Ez valamennyit ér, de, ja. Ezt nem tartom meg, ha kell. Laci, addig megtartom. Átgiftelem, de én eladom, mert ez ratyiság. Hát ez nem tud semmit termelni. Bocsánatot ki a vállásért, csak nem zárom a vállásért. Ez egész cuccom, az igazban. Hú, ez is jó, csak ez ma nem jó. Főleg ez. Mindegyik a Hey! Ne, engemet nem fogsz itt lökköletni, mert meg foglak. Gifteleket sem fogom meg olyan étres cuccokat, hogy besírnám volna. Te zöld. Nem nektek mondtam se. Oké, na. Csak nem tudom eddig mit vegyek, mert nem jön be a loft kombináció. Ez nem jó, ezek se amúgy. Ezek mind ilyen rossz cuccok. A rendesért azt átgiftelem egyikből. Ha meg lesz az 60 feliratkozó, akkor akárki belép hozzá, úgy vagyok fel, hogy Laci 90, és ha úgy, hogy befrendel, akkor kap tőlem mindjárt mondom, ezt megkapja az ingyen a loft kombináción, megkapja azt a rákaszokaszatúni, tehát ha most eladom, és megkapja azt a Lojmár hotpot-szítost, és ezt a 4 mutációs csikletére a biciklétára, ami csak loszba. Szóval rendeljetek be. Légy, ha megkérhetlek, srácok. Olyan. Ezeket csak így random megveszem, értitek? Értitek a viccet. Hát ezek, ja. Egy hétig össze kell gyűjtenetek ilyen. A loft kombináció az egy... Bombardini tortini, gatatino neonino. Megvicceljem, nem? Kur. Medeo. Srácok. Los hotspotcitos. Ja. Az hotpocitos. Jó, srácok! Megvan az hotpocitos. Ezt is átgiftelek valakinek. Dragon cannelloni. Ezt is valakinek át fogom giftelni. 3 milliósat. Ha nektek kell amúgy, srácok, de nekem ez a hotpocitos, ami Rainbow, az is volt nekem, meg ilyen nagy hotpocito. Ja, akkor giftelem Ja, átgiftelem akkor Laci, ha neked úgy jó, ha a lost kombinációt átgiftelem, a lost hotpocitot, akkor még kapsz egy valamit átgiftelek még. Ha úgy neked megegyezik. Itt kamuba átgiftelem. Ja, hogy ezt a nevemet ne nézzétek, csak most a kis akkonton vagyok. És mindig ez a nevem valahogyan mindig belaggol, szóval ezt ne nézzétek. Szóval, ja. Ez, srácok, Galaxy! És csikletére, bicikletére, ami... Ez Galaxy Lucky Block! Közben itt vagyok, csak... ja. Garama and Madunda. Hey!
Játszottam jó. Los Tacoritas. Los Tracalitas. Így vagyok, srácok, bárkinek átgiftelem ezt. Nézzük ki, remélem, hogy lesz. Extinct La Grande. Jó, srácok, hát ez nem jó. Jó vé, srácok. Black Hole, ez volt mögöttesem, csak az a legújabb, azt úgy láttam. Orka lélo, orka látod, az sem jó. Karkir, karkur, kurrrr, az sem nem jó, amúgy srácok, ne vegyétek meg. De az igazi bajom be, akkor igen, de a kamuból egyszer sem. Ez annyi volt nekem, csak eladtam. Los Chicleteras. Na. Az. Ugye? Azért. Los Bro, meg beállt a Strawberry Elefantot. De ritkán jönnek ezek az alszőbb rairakba, az igazba. De a Los kamuba az... Bravos. Na itt a Kokofanta Elefantó. Így a Matteo, ha Matteo rámegy a mutáció.